kötött léptelem, végtelen életű ősök szent fénye, rövid és kétes kor sötétje. Nem vagyok szent, se szörnyeteg, éveim kegyetlen valóságban beregtek. Édesanyám, neked köszönöm a tanítást, belső rended, mint harcművészt formált. Kevés idő jutott a fényedben, ez nem lehetett véletlen. A dúlás rémes jelenléte sok család rendjét tönkretette. Édesapám, te jóképű nőcsábász, anyám jégszerű szívéért mégis harcoltál. Jó üzlet soha nem volt rejtve előled, vagyonunk nagyjáért nem kellett küzdened. Árnyékok között kincs fénylik, mocsokból ékes virág nyílik. Mindenre van valami megoldás, még ha sokszor kényes a választás. Kemény évek után Hergol utcáira kerültem, a sötétség sokszor suttogta a nevem. Bejutottam, elvittem, és mindig könnyen megléptem. Nagybátyám árnyékában felnőttem, utunk sokszor volt becstelen, de egy magamfajta így él túl. Sokszor az utca megvadul, de sorsa elől senki nem futhat. Az árnyékok egyszer körülfogtak, egy villanó fény és szikrázás. Hirtelen egy másik névről jött a suttogás. Árnyékok között kincs fénylik, mocsokból ékes virág nyílik. Mindenre van valami megoldás, még ha sokszor kényes a választás. Naofumi, te Jesszus, mi ez a név? De jelenlétem most épp elég. A harc megfordult és elhultak páran, mire vége lett, egy társ mellett álltam. Kihasználtam, hisz jól ragyogott, de nevem mögött sötétség lakozott. Nem kímélte az élete, tehetsége volt a végzete. A sorsunk összekapcsolódott, és sötétségből fénybe rántott. Nagybátyámat ott hagytam, utamat Naofumival folytattam. Árnyékok között kincs fénylik, mocsokból ékes virág nyílik. Mindenre van valami megoldás, még ha sokszor kényes a választás. Használt rongyból testvér lett, az időt együtt törtük meg. Piát bírja úgy apám, ember nem maradt meg a talpán. Nővel soha nem volt dolga, pedig nem is otromban. Utamat vele folytatom, hiszen ő lett a testvérem, kegyetlen.